Engem a végeljelenetek annyira megérintettek, hogy amikor először olvastam, el is sírtam magamat. Mehetünk 4 az Iris Gergő. Urok! 2 és 3, 2, 1, tessék! Egy nap László és Mike Goodrich nevű angol producer együtt megkerestek azzal a gondolattal, hogy olvassam el a zárva forgatókönyvet, és gondoljam át, hogy szeretnék ennek a magyar főproducere lenni. De igazán a forgatókönyv az, ami olyan szinten és olyan pontokon való kapcsolódást indított el bennem, ami miatt fontosnak éreztem, hogy ezt a filmet megcsináljuk, és ebben részt vegyek. Azt hiszem, hogy máig érezhető az összes trauma, amit a 20. században elszenvedett, akár a magyarok, vagy az európai népek, és ahogy a civil populációk megfizették az árát ezeknek az elnyomó rendszereknek és háborúknak. És ebben a történetben, az árvában a háború, a népírtás, a politikai elnyomás, ezek valahogy egyszerre jelennek meg, és rétegelten. És azt szerettem volna ábrázolni, hogy az egyén ennek az elnyomásnak és a traumáknak az útvesztőiben hogy tud megmaradni, vagy hogy nem tudja túlélni ezt, és hogy mit hagy a következő generációknak. Nem éltem ebben a korban, de olvasva valahogy egy apán, egy anyán és egy gyereken keresztül valahogy annyira erős, teljesen megjeleníti számomra ezt a kort, ezt a korszakot, annyira éreztem belül azokat a fájdalmakat, azokat a frusztrációkat, azokat a félelmeket, amiket talán így generációról generációra öröklünk, és hordozunk akár mi is magunkban. Az emberek ilyen keményebbnek tűntek, mint mondjuk manapság. Nekem az volt a benyomásom, hogy az egész ilyen nagyon depressziós, meg komoly, meg szomorú. Igazából kevés rész volt, amit nem értettem, de amiket nem, azokat megbeszéltem a rendezővel. Mivel az egész a kisfiú történetéből jön, ezért mindegyik szereplő hozzá képest rendeződik, és nincs úgy klasszikus módon backstoryjuk ezeknek a figuráknak, hanem éppen hogy csak annyit tudunk meg belőlük, amennyit mondjuk egy gyerek szintjén megtudhatnánk. A háború utolsó napjában született, és apa nélkül az anyja beadta őt egy árvaházba néhány évre, és a film elején visszaveszi. Azzal a mitosszal neveli őt föl, hogy az apja majd visszatér egy nap, bár eltűnt a háborúban. Ez a gyerek éveken keresztül építi ezt a mitoszt az apja körül, és beszél hozzá a pincében, mint valami kísértetnek, aki ott van egész végig az életében. Tisztelt Uram, kedves apám. Hát ez az a világ, ami aztán megváltozik, amikor megérkezik az a férfi a vidékről. Megpróbálja a múltat valahogy saját maga számára is Klára szebbé tenni, azáltal, hogy kitalál egy történetet, és azzal, hogy megjelenik Berend Mihály. Ezáltal a múlt hirtelen egy ilyen húsvér, reális dologgá változik, és igazából innentől nincs menekvés Klára számára. Muszáj valahogy szembenéznie ezzel a dologgal, mert egyszerűen nem tud hova menekülni. És igen, az embernek a döntéseiben igen van olyan, hogy dönthet így, dönthet úgy, ez attól is függ, hogy éppen milyen szorult helyzetben van, vagy mik történtek vele a múltban, és azt érzem, hogy én, mint Andra, nem ítélkezhetek Klára fölött, akit én eljátszottam. Korán kelek. Andor, menj aludni. Ez nem egy olyan anya-fia viszony, nem ez a pátyolgatós, szeretettel teli. Ez nagyon munka volt, hogy ezt így megtaláljam Lászlóval együtt, hogy hogyan lehet ezt megmutatni. A Berend egy vidéki hentes, aki mindig is valahogy megoldotta a saját életét, és van benne egyfajta agresszió, egy elég erős abúzus,
ami ott kíséri őt, de mégis valahogy ezt a kisgyereket megszereti. És ennek a kettőssége megjelenik a filmben. Gregory megtanulta a teljes szövegét magyarul, tehát a forgatáson ő magyarul beszélt minden szereplővel, és ezt nagyon-nagyon becsülöm egyébként Lászlóban is, és minden olyan színészben, aki Lászlóval dolgozik, mert egy teljes átalakulást vár el a László, hogy teljesen bele tudjon helyezkedni a szerepébe a színész. Vigyázzatok! Az egész történet egy felnővés történet. Pillanatok alatt kell leszámolni a fantázia világgal és az illúziókkal. Ez, amit apámnak át kellett élnie, és ez az, amiből inspirálódtam. Ő 12 évesen találkozott egy teljesen új realitással, és egy új emberrel, akiről egyáltalán nem álmodozott. Van a jelenet a színházban, amikor ez a kis újra komponált család elindul a színházba, és megpróbálnak megnézni egy komédiát, de aztán nem jutnak be, és leülnek a kis kávézóba a színházba, és ott beszélgetnek, illetve találkoznak egy régi ismerőssel, és ebben a jelenetben valahogy megjelenik egyszer a történetnek a konfliktusai és ellentmondásai, és az ő tragédiájuk, vagy tragikomédiájuk. Azt gondolom, hogy egy ilyen helyzetben, ahol van egy családi referencia, van egy nagyon határozott karakter, nem a külcsín számít igazán, hogy mennyire hasonlít, hanem egy olyan energiát kerestünk, és ennél pontosabb szót nem is fogok tudni erre mondani, ami valahogy azt az energiát hordozza, amit a László szeretett volna látni a főhősében. Megnéztünk 10 000 gyereket, de hogy azt rögtön lehetett látni Bojtinál, hogy kimagasló az, hogy mindenki fölött van energiában, és érzésben, és mélységben, és ez fontos volt, hogy ne csak helyes gyerekeket láthassunk, hanem olyat, akik a drámát is hordozzák magukban. Engem a végeljelenetek annyira megérintettek, hogy amikor először olvastam, el is sírtam magamat. Bele sem tudtam gondolni, hogy én ezt majd hogy tudom eljátszani. Amilyen pontosan értette a Bojtélnek a gyereknek a magányát, ennek a gyereknek ez a kétségbeesett ragaszkodását ehhez az elképzelt apához. Én még nem találkoztam a munkám során olyan gyerekkel, aki ennyire mélyre akart ásni a saját karakterében. És olyan észrevételei, olyan meglátásai, olyan ráérzései voltak, amiket, hogyha mástól hallok, akkor nem hiszem el. Ő nagyon-nagyon pontosan tudta a forgatókönyvet, a jeleneteket, bekérdezett, hogy szerinted Klára mikor a legboldogabb? Olyan kérdései voltak, amikor azt éreztem, hogy na most így fel kell kössem hogy én itt, igen, szóval nagyon felkészült volt. Igazából nekem nem volt elképzelésem egyáltalán, hogy milyen lesz egy forgatás, bele se gondoltam, csak hogy ezt aztán majd meglátom. Én ahogy elképzeltem, olyasmi volt egyébként az egész. Amit aggódtam előtte, az igazából csak a sírás volt. Azon nem aggódtam, hogy ezt vajon hogy tudom majd megoldani. Én is tartottam a sírástól, de én úgy adattam meg, hogy én ásítok, és akkor elkezd könnyezni a szemem tőle. Engem az érdekelt a legjobban, hogy milyen egy gyerek szemszögéből halálosan komoly dolgokat elmondani, és hogy a gyereknél ez hogy jelenik meg, és mit tud ebből megérteni, és hogy mi, mint néző, milyen kapcsolatban állunk a gyerekkel. Nem akartam, hogy folyamatosan az legyen a néző érzése, hogy ő jobban tudja, mint a gyerek, hanem egy idő után a kiskamasznak a szintjén legyen, hogy ugyanazt fogadja be, mint ő. És, tessék! Ez a film teljesen más nyelven beszél, mint az előző 2 játékfilmünk. Totálisan különböző attól. Ezt mind a ketten tudtuk, hogy ez a film nem olyan lesz. Vannak kapcsolódások a többi filmemmel, de azt is gondolom, hogy itt ebben a filmben azért sokat újítottunk. Teljesen más eszközöket kezdtem el használni, hogy egy bizonyos szubjektív világot a néző elé tárjak.
Ennek a filmnek több tempója is van, és a történet is azt kívánta, hogy változatosabb legyen a tempója. Az eleje például egy picit gyorsabb, vannak benne gyorsabb váltások, gyorsabb jelenetek, és vannak olyanok, amiket meg direkt húzni kellett, hogy feldolgozódjon akár a szereplőn, akár a nézőben. Éreztük, hogy itt egy picit távolságtartóbbnak kell lenni a kamerának, egy picit idézőjelben objektívebbnek kell lenni a kamerának, hogy nem lehet ennyire expresszív, mert ez egy más történet, egyszerűen mást igényel. Valahogy mindig az érdekel, hogy az egyén egy helyzetben hogy tud boldogulni, és ennek mindig új formát próbálok találni. Vannak benne finom gondolatok, amit informáltak bizonyos beállításokat, hogy hol legyen a kamera. Vannak olyan helyzetek, amikor fölötte vagyunk a gyereknek egy kicsit, és már olyan, mint egy felnőttnek a nézőpontja a gyerek irányába. És ez valahogy azt hozza be, hogy mint egy felnőtt, aki ránéz a felnövő gyerekre. Ez egy nagyon érdekes pozíció, egyszerre uralhatja a gyereket, és közben meg mégiscsak közel érezheti magához. És ez az állandó kapcsolati forma, ami megjelenik a filmben többször. És ez nagyon fontos volt, hogy ez ne legyen egy ilyen magától értetődő dolog, ami első olvasatra átjön a nézőnek, hanem ezek sokkal inkább ilyen tudatalatti hatásra próbáltunk gondolni legalábbis. Sokat beszélgettünk, hogy lehet külön választani a 1949-es jeleneteket az 57-es jelenetektől, és akkor ennek volt az egyik vetület az, hogy más nyersanyagra is forog. Orvóra forgatták a 49-es képeket, és az 57-es pedig egy ilyen kifinomultabb Kodak nyersanyagra készült. A rendezői koncepció az volt, hogy legyen nagyon mozgalmas ez a város, tehát úgy a nyitó jelenetekben is, hogy megy az építkezés. Tehát egyrészt volt egy romeltakarítás, nyilván az 56 után, másrészt volt valószínűleg egy folyamatos építkezés 45 óta, tehát igyekeztünk nagyon sok helyen ilyen konstrukciós zajokat a háttérbe, kopácsolás, fúrás, faragás, téglák pakolása. Ha nem is látszódott, akkor jöttek-mentek az autók, vagy buszok, vagy régi teherautók, tehát igyekeztünk egy ilyen zajosabb hangulatot létrehozni. A történelmi háttere mindig érdekel a munkáimnak, és ezért nagyon beleásom magam az információkba. Sok képet nézegetek, és olvasok, amennyit csak lehet. Mi nagyon alaposan feltárjuk, amennyire csak lehet ezeket a világokat, amiket megfilmesítünk. Itt is ez történt minden részleteiben. Amit a forgatókönyv meg szeretne mutatni, azt elég komoly kutatómunka követi, és ez minden kis részleteiben megpróbáljuk felépíteni ezt a világot. Ami felvetődött már az elején, hogy próbáljunk meg a színészeknek egy ilyen, ahol lehet egy ilyen régies ízt kölcsönözni. Hogy úgy érezzük, hogy ez nem most van, hanem 50 évvel ezelőtt, és például emlékszem, hogy a forgatókönyvben voltak már erre írott formában törekvések, azt mondja a Berend. Ezek a zsidó lányok a legvadítóbb boxfiam. Vegyünk fel valami elegánst. Tehát nem elegánsat, vagy elegáns ruhát, hanem valami elegánst. Csak egy ilyen kis egyszerű, régies ragozás már megteremt egy olyan hangulatot. Vagy ott van a Vaskovics Andrea, ugye Klári szerepébe, olyan finoman hozza néha azokat a finom hangulatokat a beszédébe is igyekezett, nem direkt módon, de egy picit régiesebben megjelenni a beszédében is. Tegye már le! Tegye már le! Ugye Magyarországon az 50-es évek az egy ilyen egyenruhásodási korszak volt, amikor ugye alig lehetett valamit kapni, akkor is csak egy-kétféle dolgot. A boltokban sokan otthon készítettek ruhákat. Az egész film folyamán az koncepció volt, hogy ne sokat öltözködjenek a szereplők. Tényleg nagyon szegények voltak az emberek, és egy-két ruhájuk volt. Ilyenkor az a lényeg, hogy az ember megtaláljon egy karakteres darabot, ami végigviszi a színészt a filmen.
Az csodálatos volt, hogy László átküldött nekem, mielőtt még elkezdtük a filmet, egy fotót az édesapjáról, amikor körülbelül annyi idős volt, mint a filmünkben Andor. Egy ilyen portréfotót egy inkben, egy kockás inkben. Konceptja az volt, hogy minél több eredeti ruhákból akartunk dolgozni, és egyszer csak egy doboz alján, egyik kölcsönzőben megtaláltam ugyanazt az inget, ami a fotón volt. Ez nekem akkor nagyon sokat jelentett, rögtön átküldtem Lászlónak, és végül is ez az ing lett a fő inge Andornak a filmben. Átjössz ide, és akkor kvázi hátra a boltit megfogod, és így... Mindig van bizonytalanság, amikor az ember kitesz egy filmet a publikum elé. Ebben az esetben talán még nagyobb a bizonytalanság, mivel ez egy családi történet. Mátyásnak és a Lászlónak nagyon fontos, hogy filmre forogjon. Ebben mind a ketten rettenetesen hisznek, és én is sokkal jobban szeretem a filmre forgatott filmeknek a textúráját. Ha már filmre forgattuk, akkor szuper lenne, hogyha minél többen filmről néznék meg, és bízom abban, hogy elindít, vagy fölerősít olyan folyó beszélgetéseket az identitásról, hogy mennyire nehéz az örökölt sorsokból tulajdonképpen kitörni. Nagyon jó élmény volt. És ez meg különösen jó élmény volt, ahogy Lászlóval dolgoztam. Vagy azt éreztem, hogy nagyon figyel rám, és nagyon pontosan instruál, amit én nagyon szeretek, és kendőzetlenül megmondott mindent. És ez nekem nagyon fontos, mert ebből tudok én is, hogy akkor milyen irányba, vagy hogyan, mit, hogy. Ez egy nagyon olyan közös munka volt, és egy nagyon szép emlék. Nagyon-nagyon szépen köszönjük az egész filmet mindenkinek. Gyertek közelebb! Éljen a stáb! Azt hiszem, hogy a film nem ad egyenes választ, hanem a nézőre bízza. De az biztos, hogy megjelenik ennek a kérdése, hogy mit tudunk azokkal a dolgokkal csinálni, amik ennyire nehéz, megörökölt helyzetek. Nem adok úgy kulcsot, azt hiszem, a nézőnek, de az biztos, hogy felhívom a figyelmet arra, hogy ezek vannak. Tehát attól még, hogy nem beszélünk róla, ott vannak ezek a múltból örökölt sérelmek, fájdalmak, egymásra épülő titkok és sebek.